Sziasztok srácok! Ebben a videóban most a Bencével fogunk bedvarszozni. Én Skyzone vagyok, szóval nyomjuk is bedvarszot. Itt van Bence is. Szavaztok! Nyomjuk. Itt vagyunk, egy kis technikai probléma történt. És már minden rendben van. De szedek téglát, és akkor megcsinálod a bálist. Jaj, már lövöldözzenek el rám, hát ez milyen probléma. Pronto, entra inizio. Újra készülünk, srácok. Ő nem volt, hogy elfoglalták ezt a szigetet. Hol? Kilőtték a átmenőjüket, basszus. Ne, le fogsz szedni. Bence, sok tégla, 500 tégla volt nálam. Ezt nem hiszem el. De csinálj már valami védős, mert ez nem lehet tárgyalni, leszedni. Nem lehetnek, hogy a végbeállításhoz addig szétrombolna minden. De jó, nincs. Senki a... Nem van mi. Nem van mi. Azt milyen a véga. Nekem veszek egy sotit azért, mert megtámadnak, akkor legyen valami. Na mindjárt meg lesz. Fölbőtíti az ellenséget. Melyik a társunk belközik, ez minőség. Az Anonymous. Ja. Anonymous. Elmondom segíteni, mert van egy kis probléma. Hát még ide ment. Szia. De nehogy már! Bence. Bence. Na beszéljünk Jó, végülöm a szívén, meg majd ilyenkor izéket. én szedek Matit, hogy tudja mi. Nekem nincsen semmi Mati, de mindig találom forralom magam, és oda jönnek és akarok. Bence! Ami érdekel, de próbálok egy családbarát. Jó? a legyen családbarátról érdekel, akkor De akkor most melyik szigetet kell? hát itt nem tudom menni. Akkor bántlakás? Igen, meg van a másikban. Igen. Talán Egyre is akarjuk. még mondanak minket. Ó!
Hát szerintem inkább menjünk oda, oda talán el tudunk menni, mert az ott picit gyengébbek. Te gyere mögöttem és építs falakat, én meg építem itt az utat. Ó, nulla Martin van. Ó, vigyázz. Ott van. De, már megint így fogok meghalni. Hát nem haltál meg. De jön még egy valamelyik baráuk. Én ezt meg itt szétszedem hivatlan. Jó, hát ez nagyon csúnya dolog volt. Beszéltél. Jézusom. Bence 4 HP-m van. De miért? És ez komoly téglával épített ez a hülye játék. Oké, hát ez nem lesz egy nagy családbarát. Jött ide. Hát akkor neked kell megölnöd, mert nekem nincs HP. Akkor meg én már tudtam, meg menj hozzá vele. Jó, de 3-mal nem tudom mit csinálni, próbálom, hogy ne snipe-oljanak el itt. Jó, ez nem lesz jó, mert még mindig nem vagyok biztonság. Nem veszek shieldet az ágyra, jó? Oké. Mindjárt megyek, csak hagyj híleljenek meg. Itt eltettem. De volt is más csomó Mati. De nem hiszem, hogy mindig pisztolja megyek. Mindenki boldogja elnem a Matit, és minden Matit fegyvernek. De Matit így fogod tudni. Srácok, és légy nyomjatok like-ot, és iratkozzatok fel a másik csatornámra is, amit megtalálhatok a csatorna leírás linkjében. Mindenki. Let's go! Jaj! Ennyi! Te gyenge szor! Még nem fogtál hasonló, hozzám hasonló. Meghalsz! Nem! Néhalok, hát vége az életemnek. Ujját! Bence, gyere! Segíts! Ne! Ne! Miért vannak ezek engem? Igen, de jön vissza a másik. Léci, segíts! Iganom. Itt fegyverem. Jöjjön csak. Segíts! Hello, szép. Oh my god! Bence, el kell mennem haza hillelni, jó? Meg fogok dögleni, mert itt vannak ketten. Gyere vissza. És nem tudok segíteni, mert 26 HP-n van. Azaz, Bence? De nem hiszem el! Annyit látok, hogy te is. Fog elmenni. Nem tudom amúgy, mert ők valami olyan ügyesek ebben, hogy nem tudom, de valahogy tudják használni, de nem tudom használni, de mit ügyes. Ott ilyen. De így annyit látok, hogy te is. Most nem kanyarodik. Lehet. Inkább viszek át magam. Megyek, építek egy fodrász lesz, lefújtatok mindenkinek, most sniperemben. Ó, de jó lesz. Na. Azóta nem csináltam egy biztonságos bázis igazából. Úgy van. Oké, munkáoznátok akkor is. Ja. Na, szerintem csinálj. Hát ne! Lesznájpolok is pillanat. Hol vagy? Bukj ki a fejed lukánál. Vagy a fejed korát.
Nem tudom mi lehet. A nehéz tézzém. Leszettem kacsom. A vadászesnek megvan az alja. Csak menni, azt szét kell rúgni a segget. Vagy csak ide kell jönni és segíteni nekem, mert mindjárt leszettek. Aminek persze nagyon nem örülök. Ó, de kedvesek, hogy ezt itt hagytam. Jön vissza a pujáca, de én nem tudja, hogy itt lapulok. Ha-ha-ha. Szia! Boom! Fantastico el plastico. Ez nem fantastico el plastico. Vagy nem tudom, hogy szokták ezt mondani. Mindegy, hát ez fantasztikus volt, akkor én így mondtam. Lezúztam az ősz ellenségeimet. És bocsánat, sok szenvedésesre. Ezért okozatok. Jaj, de miért majd a mélyemre építeni ezt a föld alatt kis bunyót? Már megtetszik a vadászlesen. Hát nagyon metszik. De rám fog jönni egy piáca. Majd elsznájpolom. Kimegyek és lepámpolom. Akkor letöltöm a sérét. Olyáca. És menekül. Legalább azon a időn már nem mész vissza. Vagy nem jöttök oda. Jó. Nem tudom, hogy ez mennyire fog működni. De várjál. Hoppá. Szuperül működik. Temus megoldású. Lebontottam nekik. Én meg megcsináltam a bázist. Jaj, nehogy észrevegyék, hogy én hol jártam, mert akkor nem ennek egy sértsesik. Hát nem szép, srácok. Hát nem Én húzom. És vadászlesen a szétszedek meg. jó az az ilyen. El is hiszem, hogy köszönöm szépen. Csak ne rombolják szét azt a bázist, mondom, komoly lett, mondjuk szoktam jobbat is építeni, nehogy azt gondoljátok, hogy én ilyen pénzsó vagyok. Jó, megjöttem azt, hogy ezt a hülye szaros ágyat is. Isten egy bázisába, akkor kapsz egyet. Mille ment oda. Nem. Oda akart menni, én meg elvittem. Ott van. Hozott. Jó, volt. GG. Na, vadász legyen vadászok. Giga. Oké. Jaj. Erre felmegyek. Jump master. Fejbe lőttem. Befusom. Bejöttem a vadászlesetre. Nem játszunk, hogy visszalősz. Mert nem szabad játszani. Mert én elmegyek arra, nem megyek arra a szigetre, és szerintem farmolok killeket. Igen? Igen? Jó. Na, már elcsitultak és nem mernek ide jönni erre a szigetre. És a bázisom az biztonságban maradt. Ez a még a sniperről 10 maradt. Bence, jetpack-kel felém közeled, az a jetpack izéjel az felém jön.
Az komoly! Mi az a És úgy, amíg nem vett észre, itt van egy vadásza sem. Újra kell töltenem. Oké, srácok, ezt szerintem elintéztem. Oppa! 275, 275-ös headshot, köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Hát nagyon köszönöm. Szerintem én nagyon köszönöm ezt nektek. Nyugodjatok meg, minden rendben van. Is. Na, te bony. Mi? Hogy a rákba lőttél? Oké, jó van, játsszuk ezt. Na, hát én egész jó csinálom most. Én el vagyok igazából egy szellemi lény. Ha rádom őket, azt el vagyok. De most kéne már valami erősebb bázis. Hé! Világítsál már zseblámpáként, tehát úgy világít. Hé! Oldalból, tényleg? Bence segítség kellene! Most lőnek őket? Igen. Nem. Szóval futti. El kell menned a cuccomért. Nem tudok, hát nekem néha most jöttem haza, mert csak. De nem mennek ki más segítségére. 35 HP-val biztos ott maradok majd, hogy megvárom. Megy más. Úgy megmentettek velek téged, mert feláldoztam magam azért, hogy túléljek. Úgyhogy én helyetben jutálom. De hogy áldoztad volna fel magadat, hogyha rám nem is lőttek. De el tudjál futni. De nem is rám lőttek, és nem is... De ez nem volt sem feláldozás, mert... Egyáltalán nem lőttek rám. Tehát... Rám lőttek. Az egy dolog már rád, nem? De az nem azért volt, hogy rám nem lőttek, mert én visszalőttem, aztán visszabújt a lyukába. De jó, szépszedik az egészét. Miért te most bázist csinálsz? Nem érjem már az, hogy téglőlet. Én csinálok egy ilyen alul ilyen lyukat, itt, szépen ilyen kis ablakockát, és akkor én meg kiszedek meg kis paraszt. Mi? Nem parasztot, ellenséget. Jó. Ott van. Hát a démoni lény, levadásznak. Megkapod. Jó, inkább ezt hagyjuk szépen. Ez a bázis biztonságban van, még nem kell használnom szerencsére. Igen. Jaj, nem tudják, hol van a lejárat, és nem tudják, hogy is hol van. Bár mondjuk kitörik, tehát nem fognak beállítani, mert nem tudnak, szóval ennek nem tudom mi értelme van. De ha itt törik le, ki azt hiszik, hogy a bázis. Hihi, lehet. Mondjuk erre nem tudom mennyi százalék az esély, nem mindegy. Olyan, van egy jó bázis ötletem. Jó bázis ötletem. Egy ilyen pici kis báziska. Igen. Ó, nagyon szép. És akkor itt szétágazik picikét, ilyen vár. Ha megjelent azt a kis lámát, és most már elmész volt nézni. Mit nyomod? Más figyeljétek. Mikál? Nem. Nem. Szégyellés.
az ajtót. Tökéletes bázis, átjáró. Na, inkább hagyjam ezt a díszítős srácot. Jaj, de itt nem téglám, nagyon jó, hát szuper fantasztikus, hogy tényleg nem tudod, hagyjatok meg, én inkább... Na. Nehogy ide jöjjön ilyen jetpacket és szívbombázok, érted? Ma ide mész. Jönni. Leszeretni sniperni? Tényleg? 275! Durrantsuk is be! Ennyi nem kell, ennyi. Ennyi, azt mondom, hogy még picike vagy elmegyál. Oké, meg elmegyek haza a téglára, hogy befejezzem a kis lövő várocskámat, egy kis fellegő várocskát. Léko, amadéra. Van vas! Lehet venni vasat! Jó! Gazdag vagyok! Bence, van azt a rohadt. Itt nagyon sok mindent kifejlesztettek a társaim, gyere haza! Hát én elég sokáig távol. De én elég sokáig távol voltam itt, szóval ez ilyen komcs. Majd ilyen felszolgálom itt a izét, a... coint, aztán lesz egy videó. De jó, legyen coint. Gyerünk már csak, 30 coin kell. Dobják coin, dobják coint. Köszönöm. Dobják coint. Bence megtámadtak minket. Segíts! Mikor itt vagyok benne? Nem tudok segíteni. De hogy nem is beszélsz, vagy nem is kérdezzel semmit. Na jó, akkor kérdez. Milyen napot volt? Mi volt a helyzet? Mi történt? Nálatok? Loser! Valaki beírta a chatba, hogy loser. Loser az melyen, nem az loser. Loser melyen. Na, de most bemegyek a minigámomért. Ez stream. Nem stream, de hogy stream. Miért van? Azt hitt, hogy Jesus Christ. Meg fogok halni. Vissza kellene jönni arra a bázisra. Bence! Nem tudok kimenni. Ne! Bence, hol vagy? Meghaltam. De... Én maradtam, mint utolsó harcos. És ki fogok menni. És meg fogok mindenkit holni. Aha, mert egy király vagyok. Mindenkit legyőzök. Aha, meg fogok ezt legyőzni. Haha, 303. Au, legyen meg a szívere. Rácok. most lesz ilyen. Oké, felmegyek, a magas lesz során. Mondjuk a bázisomra szeretnék visszajutni, de most ezt fogom használni. Jaj, visszajön meg az. Nem volt neki egyszer? Nem elég nem. Ne! Ezt nem hiszem!
Törlő. Oké, hát szóval ennyi lett volna ez a videó. Én Skyzone voltam, sziasztok srácok! Ha szeretnétek, hogy még legyen már szívű videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok be. Hello!